Na szóval ez egy kötelező séta. Itt nekünk, mikor a környéken járunk, a helyet úgy hívják, hogy Szóli Mills, Szóli malmok. Ezek vízi malmok, és most látható sajnos, hogy itt rengeteg óriási platánfa ki van száradva, tönkre van menve, össze vannak darabolva. Hát ez egy nagyon sajnálatos dolog. Ugyanakkor azt a malmot felújították, úgyhogy most ezt szeretnénk megnézni közelebbről is. Közben itt a patakba lehet gyalogolni szépen. Át is jövök a túloldalra. És jövünk és megnézzük. Korábban ez az épület egy óriási nagy rom volt, egy romhalmaz, amin keresztül Kasul folyt a pataknak a vize. Életveszélyes volt belemenni, hát én azért természetesen megnéztem belülről, úgyhogy így megyünk fölfelé. És ez fent a hegyekben van, olyan 1000 méter magasra kellett az autóval feljönni, Gliki település fölött. Itt vagyunk fönt, látszik, hogy nem is tudom, hogy visszaadja, hogy milyen óriási hegyek között vagyunk. És hát itt jövünk megnézni ezt a újjáépített malmot, ami nekünk nagy öröm, mert látjuk azt, hogy a görögök is megbecsülik a múltat, megbecsülik a történelmet, és hát nem lehet tudni, hogy ezt magánszemély vagy az állam újította fel, de itt látszik, hogy már meg van csinálva, és az alsó része a malomnak, úgyhogy megyünk fel tovább. Elképesztő, tehát azokhoz az állapotokhoz képest, amit itt évekkel ezelőtt tapasztaltunk, ez valami szenzációs módon újjá lett építve. Hihetetlen. Én ebben az épületben úgy voltam, hogy be volt szakadva a teteje, és keresztbe Kasul folyt rajta a víz. Hát ez tök szuper. Szóval ez egy óriási élmény. A görög barátainkkal is, mikor elhoztuk ide őket, hát nagyon el voltak ájulva. És hát az a helyzet, hogy ez egy nagyon különleges helyszín itt fent a görög hegyekben. Megyünk tovább. De valószínűleg, hogy ez már zárva van valószínűleg. Igen, ide már nem lehet bemenni. Én tudom, hogy mi van benne, malomkő, meg egyéb ilyen finomságok. És hát ide a hegyekbe hordták fel az emberek a malomba megőrültetni a terményeiket. Megyünk még itt föl, az valami elképesztő. És hát gondolom ez éjszakánként itt ki van világítva. Látom a reflektorokat, meg a lámpákat. Szenzációs. Gyönyörű szépen meg van csinálva. És nézzétek, olyan erővel a kövek alól tör elő a patak. Ez valami szenzációs. És itt a lábunk alatt zuhan a mélybe a víz. Jövünk még itt körbe. Hát jöjjünk le, akkor nézzük meg ott lent is. Hát valami csodálatos. Itt is egy pataknak a vize jön keresztül. Nagyon szép ez a hely. Annyira gyönyörű, hogy így helyreállították. Hát ez elképesztő. Tehát ad egy kis képet arról, hogy a görög embereknek ide kellett felcipelni nagy zsákokba a patakon keresztül átvergődni valahogy, és itt történt az őrlés a gabonának. Ebben a lépjében nem elég szúrós. Nézzétek csak, elég szúrós cucc, de nem rózsa.
Még jön a víz keresztül, le is van itt zárva, hogy ne menjen olyan nagyon gyorsan, ott egy víznyelő, és ebből a víznyelőből egy csövön keresztül oda túloldalra átviszik a vizet. Ez szuper. De itt is azért látszik, hogy azért a falak közül is előtör a víz, tök vagány. Na, én voltam ebben az épületben, amikor még romos volt. Jaj. Itt lehet lejönni. Szépen lassan. Ildikó, integessé! Hát ez valami elképesztő. Ez megy fel a YouTube-ra. Csodálatos. Amerre csak a szemmel lát, mindenhol egy kis patak, egy kis csorgó. Csodálatos. Utána majd átmegyünk egy olyan malomba, ami látogatható. Egy kávézó működik benne. Innen talán látszik a teteje, hogyha rázumolok. És a patak mederbe vannak a székek, asztalok kihelyezve, oda hozzák a kávét. Szóval szuper. És ez sajnálatos, hogy ez a gyönyörű platánfák meghaltak. De egyébként csoda jó ez az egész.